Na szóval egy kis vágás után megjött a kép. Nem tudom, vissza fog-e dobni. Vagy nem tudom, mi fog történni. Az volt, hogy kikapcsolod a telefonom és be kell kapcsoljam. Most nem öncsenek semmi értelmeset. Várom, hogy ez itt betöltsön. Jaj. Ezt nem akartam. Menj vissza. És majd nekem olyan pályák vannak itt. Vannak logók. Mobil Racing, EA Sports. Ki volt az előző Codemasters hoz? Hát nekem az jobban tetszett, most pár olyan dolog van ebben a játékban, hogy most nem tetszik elrendezés ügyileg, de nem olyan elfogadhatatlanul rossz, amennyire én mondom. Mondjuk igazán már végre be lehetne tölteni, és az a baj, hogy egy időben kikapcsolódik a telefonom. Mert ez nem olyan, mint a YouTube, itt nincs beállítva olyan, hogy működjön. No. Na, hát még... Hát nem tudom, tudok most mit kommentálni, de... Hát ez van, egyszerűen várom, hogy a futam. Ami szerintem jó, mert Montreali pálya jó, abból volt egy győzelmem a régi korszakban. De nem tudom, itt azóta mióta újra töltöttem, jobban bugos. Meg nekem nem, vagy rosszabb lett. Azt érzem, hogy a F1 Mobile Racing romlott a színvonal. Nem, mintha ezelőtt király, nagyon jó színvonal lett volna, de ez még lejjebb van az elvárási körülményeknek. Hát most 2 perce várok itt, és akkor lehet, hogy ez is ki lesz vágva a videóból, ez a rész. És hogy csak az, amikor a futam lesz, az lesz bevágva. Még mindig várok, és ez nem mozog a karika. És újra én amikor a verseny meg ki leszek dobva a versenyből. És nem működik, hát ne véljetek Huawei. És mit tudok erre mondani? Na jó. Most megteszem azt, hogy ide belépek a G-Space-be, és akkor itt megint az F1 Mobile Racing. És akkor... Mi a baj ennek a játéknak? Miért nem működik? Mindig fölteszem töltőre, hogy 70% azért nem vészes. Ennek ez idegesíteni már 3 perc. Ha ez 5 percnél tovább fog menni, hogy nem mozdul a kör, akkor én feladom a küzdelmet. És... Hát nem tudom, akkor... Megint nem lesz ebből videó. Mert a játék nem képes üzemelni. Telefonról nem tudom mi a baj. Annak idején működött, na jó, most... Hallgassátok ezt a hangot. Na most talán Opening F1 Mobile Racing. Gyerünk, mert az előbb kiléptem, mert igen, EA Sport, Codemasters is itt van, meg Eden Games is. Ja, az EA Sport vette át az első helyet. De nagyon sok tárhelyet fog ez a játék, meg gyenge, szóval erős telefon, drága telefont kell venni, hogy ahhoz, hogy elfusson. Lehet, hogy nem tudom, mivel van a probléma, 8 magos processzor. Nem tudom, hogy gyenge vagy nem. Szóval az a helyzet, hogy én még mindig itt... No. Életjel. Most fizetek. Most kaptam megint valamit. Karrier. Most most a futam. Le van játszva. Ráteri. Ne, most... Jó, ez az. Fejlődés. Fizettem. Ez az egyes és utolsó alkalom, hogy ilyesmiért fizetni. Képes kiadni bármilyen pénzt játékban. De most ez egy olyan pálya, ahol megéri. Mert ez egy jó pálya, én szeretem. Nem leszek utolsó, kivel ha autótörés lesz, úgy mint a
spanyol nagydíjjal. De... Törzs be. Jó! Ne! Ne! Jó! Gyerünk, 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 gyerünk. Most? Káráfáta. Ez a kamera a legjobb szerintem. Gyerünk, de nem vagyok gyorsabb, na jó. Még életben van a kocsi. És meddig lesz? Meddig lesz? Mit jössz? Satofék. Na jó, most van az, amikor el kell kezdeni menni a futamot. Eddig ez rossz rajt volt. Megelőzött a csavatár. Hát bejöttem 17. nap után leestem, mert pályán kívül jöttem meg. Ez az! 17. vagyok, let's go! Lekalózkodtam. Leütöttem. Csak az a baj, hogy így futok, tönkre mi a motor. Féknél, fékezésre, helyeknél tudok, féktávokon tudok nagyot nyerészkedni. A sebessége rossz az autó. Igazából ez az autóban minden rossz. De... hát... van egy kis esély most. Bevetődni. Jó! Még egy pozíció, és most jön a DRS. Én még az első körben nincs DRS. De... ne, ha megint elkezd buggos lenni. Igen, nincs DRS, hogy mondtam. Slide, stream. Hát, jó, tök mindegy mi az. De... 16. hely is most. Gyerünk. Hát, kéne megint egy nagyon éles kanyar, amin sokat fékeznek, és egymás mögött maradnak. Mert most a mező még nagyon egybe van. Egybe van rakva. Tényleg közeledek Hülkenberghez. Itt. De nem is mentem ki a pályáról. A kerék nagyon rajta volt, most sokat vesztettem, most megint ez a kör a behozás. És 13% azért nem olyan vész. Az időmérő nem volt ilyen probléma. Mi volt ez a furcsa hang, amit előbb hallottam? Nem tudom, mintha valaki DRS hangot hallottam volna, csak még nem lehet nyitni a DRS. Jön szélárnyékba, hal! Bevetődik belőle? Nem, még messze vagyok. Most viszont lesz egy tökéletes hely. Alkalom arra, hogy bevágjak belőle. Most jön. Gyerünk. Jöjj, de szép. Gyerünk, és 2. Let's go. Lila szektor, ott van 14%-os motorromlás. Mondjuk az pont nem jó, de még van egy kör. És én nem szabad elkiabálni semmit, de most ez nem jó futam, és a Ferrari van előttem. Méghozzá Leclerc és Hülkenberg között vagyok. Ki volt az... ja, az a másik volt, azt letereltem egy kicsit. Tehát én agresszívabb voltam. Ha most kidobol a játék, akkor én most ki leszek akadva. Nagyon. Gyerünk. Itt jövök. Jó. Jó, megvan. Megvan ez a kanyar. Utolsó, első 2 kanyar volt. Most jön az a sikán. Ne. Nem bírok vezetni, mert bugol. Jó, ez a kanyar tök jó volt. Gyerünk. Sokan vannak mögöttem. Majdnem az egynél a mezőnynek. Nem csak majdnem, hanem pontosan. Az egynél a mezőnynek van. Viszont a kisképernyők nem látszanak, viszont az előttem lévő 2 csatáros autó. Csatázó autó. Nem tudom milyenek. Viszont most elmentem a Ferrari mögött, és most jön Joe. Let's go, mondtam, ez egy jó pálya. Nem kicsit jöttem előre. És most jön DRS zone. Mindig be lehet vetődni, ez a kedvenc kanyarom ilyen szempontból. És mennyien jönnek már mögöttem, annyian vannak, mint az oroszok. Új, és most ő jött nekem. Jó, és nyílik a hátsó szárny. Előttem van Hamilton. Az jó. Még meg lehet előzni, csak nagyon gyorsan kell az menni. Ott jön közeledek. Nincs meg. Nincs meg, nem előzöm meg.
És jövök, let's go, gyerünk. Nem, nincs meg. 12. hely, let's go. Hát ez egy jó volt. És... Mi? Enyém a fast ötlet. És nem kap kezdő pontot, mert 12 vagyok, mekkora szívás. 2 pozíciók hiányzott, mennyi? 2-3 másodpercet kellett volna jobbnak lennem. Több gyors kört kellett volna. Hát az első 2 kör az el volt rontva, igen. De ott is vettem pozíciókat. Na mindegy, hát igazából ez lett volna a kanadai futam, hogy nem sokára jöhet egy Spielbergi időmérő, addig is Sista voltam, vagyok, leszek, sziasztok!